A Magyar Kultúra napján Nézés Láz című képgrafikai kiállítás várta a látogatókat a Sinka István Műveledési Központ emeletén. A kiállító Győri Erzsébet képgrafikus fiatal hölgy volt. A Szarvasról érkezett képzőművész, mint mondta, a dolgok mögé kell, hogy lássunk, nem csak a felszín a fontos, hanem a mögöttes tartalom is. Csősz Ferenc, a Sinka István Művelődési Központ igazgatója köszöntötte a megjelenteket a képkiállításon, ezt követően a fiatal kiállítót Szohal György, középiskolai tanár, képzőművész mutatta be a nagy közönségnek. Mint megtudtuk, Szohal György évtizedek óta rendszeres résztvevője és szervezője a szarvasi képzőművészeti rendezvényeknek, ezért munkássága befolyásolta Zsada képzőművészetek iránti szenvedélyét. Köszöntöm a várost, vésztő kultúráját, kultúrát, magyar és emberi kultúrát képviselő szerető közönségét. Köszöntöm Győri Erzsébetet, Zsadát, a szarvasi grafikust, képalkotót. Köszönet a városnak és a Sinka István Művelődési Központnak, hogy a kultúra napján nem csak az irodalom, a zene, a táncművészet segítségével emlékeztet minket az emberi kultúra fontosságára, hanem a képzőművészet segítségével is. Igen, a kultúránk része a képzőművészet is, az otthonainkat, köztereinket gazdagító szobrászat, a városi és falusi környezetünket meghatározó építészet, a festészet, az egyedi és sokszorosított grafika, amely hosszú évszázadokon keresztül az otthonainkhoz is hozzátartozott. Talán a legyőzött és újra felfedezett természettel együtt alkotják környezetkultúránkat, legyen szó egy településről vagy otthonunkról. Fejlődik-e a kultúra? Sok helyen tanultam azt a meghatározást, hogy primitív népek és primitív kultúrák. Általában a korai vagy kevésbé városiasodott közösségeket illették ezzel a megnevezéssel az önmagukat fejlettebbnek, feljebb valóknak vélő társadalmak, a hódítók. Ők, mi, a fejlettebbek, akik hoztuk a jobb fegyvereinket, az alkoholt, a járványainkat, a fejlettebbnek hit vallásunkat és értékrendünket. Ma meg azon küzdünk, hogy visszataláljunk egy harmonikus létre a természettel, ahogy azok a lenézett népek, a természeti népek élnek. Mi a kultúra? Szerintem. Szerencsére nem vagyok definíció alkotó munkakörben, így tehetem azt, hogy a magam kultúrájaként meg sem próbálom meghatározni, hogy mi az a kultúra. Köszöntöm egyszerűen azokat, akik a közelgő választásokkal járó agylágyítás, verbális és vizuális hipnózis és önhipnózis elől eljöttek ide elcsendesülni és megmerítkezni a kultúrába. Abba a megyébe, ahonnan Albrecht Dürer édesapja elindult Nürnberg felé, a sokszorosított grafikának mindig is sok tisztelője volt és van. Zsada kiállításának címe Néz és láss. Meghallgatjuk a zenét, a szép vagy kemény szavakat az irodalomban, nézzük a képeket, a tánc vagy a film közben. De felfogjuk-e őket, feldolgozzuk-e őket? Tudatosul-e bennünk, hogy milyen érzelmeket, dühöt, nevetést, indulatot idéztek elő bennünk? Elindított-e bennünk valamilyen gondolatot? Vagy csak úgy ott voltunk? Mármint testileg. És hol volt a lelkünk és az értelmünk? Tudunk-e tudatos résztvevői lenni egy kultúrának, vagy csak fogyasztói vagyunk? Tapsikolunk egy kicsit, és minden megy tovább. Nézz és láss! Kérem önöket, nézzük meg Zsada grafikáit. De lássuk is meg az alkotó embert, egyéniségét, lelkét, gondolkodását, szándékát, mondani valóját. És lássuk meg, értsük meg közben saját magunkat is. A minket körülvevő világot és benne élő saját világunkat. A kultúra nem mindig gyönyörködtetés, szórakoztatás, nevetés és cirkusz. Legyünk alkotó, néző, látó, gondolkodó emberek, ameddig még lehet. Vagy a kultúrával rendelkező lényt már nem is embernek kell neveznünk, hanem egy új fogalommal kell illetnünk, mert az ember az, aki az elmúlt évezredekben kultúráját társaival létrehozta a természetben, és idővel el is pusztítja azt a társaival és a természettel együtt. Lehetne beszélnem a grafikai technikákról, melyeket Zsada elsajátított és gyakorlott alkotóként alkalmaz mondani valója érdekében.
Lehetne itt beszélnem a szarvasi alkotó életéről, életrajzáról, kiállításairól. Nem teszem. Korunk technikájával mindenki ezt meg fogja találni. Ezek jobbára csak adatok, tények, s nem fognak közelebb vinni sem Zsadához, sem az üzeneteihez. Itt állunk egy megrendezett kiállításon. Ezt én úgy értem, hogy rend van az alkotóban, és az alkotások összhatásában is. Egy alkotás, egy kép szemlélésével érdemes kicsit magunkat is felidézni. Oda slattyogunk a kép elé, ránézünk, talán távolabbról is, mert úgy tanították az iskolába, majd elolvassuk a címét, esetleg visszanézünk a képre. Arcunkon megjelenik egy nem teljesen tudatos kifejezés, és slattyogunk a következő képhez. Na jó, és hol maradt a látás, a gondolkodás, az elmélkedés? Ott voltunk előtte, az biztos, fizikailag. És történt bennünk közben valami? Egy képnek van aránya, elrendezése. Vannak zsúfolt és üres részei, nézőpontja, szemmagassága, ritmusa. Ki az a rejtélyes utazó, akinek a szemszögéből kellene néznünk a grafikák egy részét? Tudom-e egy madár, egy másik lény szemszögéből felfogni a világot, az emberek világát? Mi járhat az ő kis agyukban, s mi jár a mi 1500 köbcentiméteres agyunkban? Megértjük-e egy törpe nézőpontját? A totyogó pingvin vágyódását a repülés iránt, vagy csak nevetjük őt? Tudunk-e magunk sorsáról így gondolkodni, vagy az ilyen helyzeteinket gondosan eltusoljuk magunk elől is? Miért szűkszavú egy kép? Miért nem kápráztat el gazdagságával? Miért muszáj gondolkodni? Burokba zárjuk magunkat, megvédjük magunkat, de ki is zárunk sokakat és sok mindent. Merünk-e játszani, mondjuk a gondolattal, mint a róka a trambulinon? Saját sorsunkat, életutunkat, életszakaszainkat tervezzük-e, követjük-e? Hol tartunk? Hanyadik szintnél, doboznál tartunk? Mit adott a múlt, mit tartogat a jövő, terveink szerint, és milyenbe élünk, milyennek álmodtam a jövőt, és milyennek a realitása? Képcímek, élethelyzetek, remény, valós remény, kötelék, csend, álom. Nekem a kedvencem a bőség, tökéletes arányokkal, elrendezéssel, helyzettel. Kicsit groteszk, kicsit szürreális. Ilyenek vagyunk, főleg, ha kádunkban dúskálunk, nem látunk ki belőle, lefelé biztosan nem látunk. Volt egy műtermi látogatás Zsadánál, amikor összehoztam ezt a szöveget, és hogy megismerjem az alkotást és az alkotót. Idézetek Zsadától. Na mondja csak, miket írtál fel erről a papírra? Hát ezeket. Ugye nem baj, ha nem beszélek? Nem. A képeid adnak vissza téged, és a szándékaidat, gondolataidat, értékrendedet, ha akarom, a kultúrádat. Ilyen a képzőművészet nyelve. Ha nem látunk, csak nézünk, néma marad. Ezzel nyitom meg a kiállítást. Jó szórakozást kívánok önöknek! Győri Zsai Erzsébetet, Zsadát kérdeztük munkásságáról. Erőször is szerettük volna megtudni, hogy honnan a Zsada név. Hát ezt még a régi baráti társaságom adta olyan 14-13 éve. Az azóta is fennmaradt, úgymond, mint művészi név. Kíváncsiak voltunk, hogy milyen témákat dolgoz fel műveiben. Zsada elárulta nekünk, hogy milyen technikával dolgozik. Hát próbálok olyan témákat feldolgozni, ami egy kicsit mögöttet tartalmat is ad a kép látta mögött végül is. Tehát, hogy ne csak egy tájkép legyen, vagy egy portré, vagy bármi más, hanem legyen egy mögöttes tartalom, és akkor így az ember talán később megjegyzi, meg eszébe jut bizonyos cselekedettek alapján, vagy bárhonnan. Hát javarészt mostanában részkarccal inkább. Régebben ugye még az iskolát befejeztem, vagy miután az iskolát befejeztem, ugye nem volt taneszközöm hozzá, hogy folytathassam, de utána hát kutatások révén, meg barátaim révén, meg segítségek révén újból elkezdhettem a részkasz technikát, és azóta is folyamatosan építem azokat, amit eddig megtanultam, hogy újból alkalmazhassam. Megtudtuk, hogy mik a távolabbi céljai az életben. Hát szeretnék minél több kiállítást megnyitni, úgymond, meg kiállítani, meg újabb képeket is nyilván, tehát nem a mostaniakat.
meg majd szeretnék egyszer csak majd egy ilyen iskolai jellegűen majd oktatni is ezeket a technikákat, mert nagyon el vannak feledve. Meg nincsen igazából olyan iskola se, ami részletesen elmondaná, hogy hogyan, miként, és nagyon szeretnék tanítani, mert ez is volt az álmom, hogy tanárlássak, csak nem jött össze valamiképpen. És akkor erre gondoltam, hogy majd egyszer, hogyha nagy leszek és jó leszek, akkor majd tanítani is szeretném ezeket a technikákat. Elmondta azt is, hogy hanyadik kiállítását lehet megtekinteni. Hát ez még csak a harmadik, mert nem akartam igazából, véve ahogy elkezdtem tanulni a iskolába, akkor nagyon megszerettem ezeket a technikákat, és kimaradt egy olyan jó, hát olyan bő 5 év, hogy nem tudtam, hogy alkalmazni őket a eszköz hiány, és akkor most úgymond belendültem megint, hogy akkor majd újra. Ez a harmadik végül is. Zsada bővebben ismertette, hogy mit jelent számára a nézéslás. Hát pont ezt, amit az elnézést, ezt, amit én is mondtam, hogy nézzük a képet, és lássuk a mögöttes tartalmat, ez a lényege végül is, és ezt szeretném továbbvinni minden egyes kiállításomra, tehát ez egy maradó cím is lesz. Elárulta, hogy a társadalmi változásokat, társadalmi struktúrát miképp ábrázolja művein. Hát szerintem némiképpen látható, tehát főleg a bőségen, hogy a nagyobb és a kisebb ember mit kap, mit adunk egymásnak. Nyilvánvalóan foglalkozok ezzel, mert ez is egy olyan téma, ami megragadhatja az embert, meg ki is kell néha mondani, hogy igen, és vannak ilyenek sajnos, hogy a kicsi vagy a nagy rugdossa a kicsit, és a kicsi nem tud előrébb törni. És nyilván egy picit megnyugtatható az emberek számára, hogyha ezt látják, hogy más is így véli, így gondolkozik, egy kicsit megnyugtatja talán az embereket, hogy ezt viszont látják. Megtudtuk, meddig lesz látható Vésztőn a kiállításra? Hát egy hónapig biztosan, reméljük legalábbis, addig biztosan. Utána meg valószínűleg mégis Szent Andráson lesz újból egy másik, de az majd csak nyáron. Végül, de nem utolsó sorban pedig arról érdeklődtünk, hogy miképp kapcsolódik Szuha Györgyhöz. Hát őszintén szóval engem még nem tanított, nagyon jó tanácsokat ad, de nem tanított. Tanár egyébként a Vajda Péterben volt tanár, bocsánat, most már nyugdíjba. Az első kiállításomat igazából véve Fabó Évával szerettem volna megnyitatni, őre egy restaurátor, valószínűleg Vésztőn ismerik őt, mert itt nem messze egy épületbe restaurált is. Csak Évikem szegény nem mer kiállni a közösség elé, nem egy olyan alkat, ő is inkább a szakács, mint a pincér, ha lehet ezt így mondani. És akkor az első kiállításomon ismerhettem meg Szuha Gyurit, és azóta is nagyon jó barátságban vagyunk. Fotós világon puzzle darabjai címmel nyílt fotókiállítás a Simcsik Eszternek Vésztőn, a Sinka István Művelődési Központban a Magyar Kultúra Napja program keretein belül. A fiatal fotóművész kiállítását Csősz Ferenc, a Sinka István Művelődési Központ igazgatója nyitotta meg. Eszter fotózás iránti szenvedélyét isteni sugallatnak tulajdonítja, ezzel is kifejezve, hogy ez az ő úta, mennyire a pillanatot szemvillantás alatt kell elkattintania. A fotósorozatról és a fotoművészetről kérdeztük Simcsik Esztert kiállítót. Eleinte csak kattogtattam össze-vissza, és úgy láttam, hogy jók a képek, és így kaptam visszajelzést is, hogy van hozzá érzékem, viszont nem nagyon figyeltem ilyen aranymetszésre és ilyen fontosabb dolgokra, csak úgy érzésből fotóztam, és igazából így kezdtem el fotózni. Szerettük volna megtudni, hogy milyen indítatásból kezdett el fotózni. Kíváncsiak voltunk, hogy hol és kitől tanult meg fényképezni, illetve mióta fotózik. Igazából áttörést az jelentett, hogy megismerkedtem Ladányi Sanyival, ő a Fotós Egyesület tagja, és tőle kaptam sok segítséget, mind gyakorlatilag, mind elméletileg. Sok kérdésem volt, és ő mindre válaszolt, és segített igazából mindenben, amit kérdeztem. És neki az volt a meglátása, hogy ő régen nagyon örült volna, hogyha segítséget kap, és ezért szeretné minél több mindenkinek átadni ezt a tudást, és ezzel én is így vagyok egyébként, aki kérdez, vagy ha nem is kérdez, felajánlom a segítséget. Eszter elárulta, hogy jelenleg milyen technikai felszereléssel dolgozik. Kíváncsiak voltunk, hogy a fotózás miképp tudja fedezni. Jelenleg egy Canon 1200D fényképezőgépen van, ami fel van szerelve egy 50-es, 1.8-as
fényerejű optikával, ezt portrézni használom, illetve van egy 18-55-ös és egy 75-300-as objektívem. Nagyon sokat támogatnak a szüleim, és igazából nekik is nagyon hálás vagyok azért, hogy itt tarthatok, és én is dolgoztam ezért, hogy megvehessem az első tükörreflexes gépemet, és így fele-fele arányban szüleim és a munkáimból befolyt összegből finanszíroztam ezt a készüléket, vagy felszerelést. Eszter beszámolt arról is, hogy eddig milyen sikereket ért el a szakmában. Az egyesületben lehetőségünk volt minden hónapban úgymond egymás ellen versenyezni, kaptunk egy témát, és aki az előző kört nyerte, az adta meg a témát, az újabb témát, és egy hónapunk volt igazából ebből a témából fotókat hozni, és aki megnyerte, annak a fotója lett kiállítva az évben összefoglalva, tehát 12 kép kiállítva, akik megnyerték, és ebben azt hiszem 3 képem is volt, illetve volt egy olyan nevű pályázat, hogy Sárita, hogy én látom, és oda is küldtem be fotót, és ott az egyik képem, ami ki is van most állítva, külön díjas lett. És több sikerem is volt egyébként, akár az online világban, vagy ismerősök között. A kiállító elmesélte, hogy mitől mások az ő fotói. Végül Eszter elmesélte az egyik kedves fotós élményét. Szerintem attól egyedi egy fotó, hogyha igazából a szívem, lelkem benne van, és nem csak úgy lefotózok valamit, mert ott volt, hanem akár egy képért egy órát ott ülök a fűben, és ezért válik szerintem különlegessé egy kép, hogy igazából történet van mindegyik kép mögött. Egyszer mentünk anyukámmal valóban egy kirándulás, vagy már nem emlékszem, hogy minek a kapcsán, és kinéztem az ablakon, és láttam, hogy fasorok közt pipacsok vannak alul, és annyira megtetszett, és pont nálam volt igazából mindig nálam van a fotós felszerelésem, és mondtam anyának, hogy álljunk már meg, és még jó, hogy nem olyan nem mentem, aki sietett és nem állt meg, és ebből született egy szerintem csodálatos fotó, és azzal nyertem külön díjat is egyébként.